Magyarország legjelentősebb fejlesztése nyerte az ingatlan szakma Oscar-díját a kaliforniai San Diegóban. A Tópark projekt a világ legkiválóbb ingatlan fejlesztéseivel vette fel a versenyt, és állhatott végül a dobogó legfelső fokára. Hazai fejlesztés még sohasem részesült ekkora elismerésben, mint ez a 180 hektáron épülő ingatlan beruházás, amely a komplex városközpont típusú fejlesztések versenyében győzött. Igen nagy meglepetés volt, az utolsó körben egy katári projektet is sikerült leversenyezzünk, ahol mintegy 500 000 embernek építenek egy komplett új várost. Igazából a komplexitás a lényege. Tehát ennek a kategóriának pont az a lényege, hogy megtalálta a valóbani ember körüli dolgokat, amire szüksége van egy embernek, és a mindennapi életben akarja használni. A mintegy 93 000 négyzetméteres első ütem a jövő év végére készül el. Ennek része ez a végső állapotában fedett sétáló utca, ami olyan hosszú, mint a Váci utca a Vörösmarty tértől az Erzsébet hídig. Itt elsősorban üzlethelyiségek és éttermek, illetve irodák nyílnak hozzájuk tartozó 160 bérlakással. A projekt egyelőre jól állja a válságpróbát. Minden számot át kellett gondolni, újraértékelni és a konzervatív modelleket alkalmazni. Tehát nekünk is minden nagy álmunkat egy egészen hétköznapi valósággá kellett visszahozni, és igen, minden forintot, minden fillért át kellett nézzünk, hogy mire költünk, hogyan költünk. Ma az a csoda, hogy építkezünk, és hogy folyamatos a beruházás, és nem kellett megálljunk a válság kellős közepén. Az építkezés a teljes hazai magasépítés 40%-át foglalkoztatja, ami már a GDP-ben is kimutatható. A teljes projekt várhatóan 2020-ra készül el.